Királylány nem. A királyné ugyanis hamar kimutatta a foga fehérjét. Nem vagyok én a párca, nem jöhetek bezárva, te sem vagy kedvesen börtönöd, engedj ki hát a hűvösből. Mivel a királyné nagyon hiú volt, irigyelte hófehérke szépségét, amikor csak tehette, rosszul bánt vele. Nem fér meg egy csárdában, a gonosz mostaha úgy döntött, hogy elteszi hófehérkét lábalól. Magához hívatta az udvari vadászt. Megkérte, hogy vigye ki hófehérkét az erdőbe, de... Bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, ne lássa senki meg. A csatát én nyertem, átvalóban velettel. A csatát én nyertem, átvalóban velettel. Légy jó kicsi hozzám, engedd, hogy menjek, ne menjem. És meg nekem is fáj, de el kell most mennem, ne menjem. A vadász végül megsajnálta hófehérkét, nem ölte meg, csak otthagyta a sűrű, sötét erdőben. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezet, én utánad megyek. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezet, én utánad megyek. A domboldalon áll egy vékony hó. Én még sokszor arról álmodom. Senki nem jár mostanában arra. Pókháló van már az ablakon. Hófehérke egy iciri-piciri házikót pillantott meg, mivel senkit sem látott, bemerészkedett. A fáradtság hamar ágynak döntötte, közben besötétedett és készülődtek hazafelé a házikó tulajdonosai. Észrevették, hogy a házikó ajtaja tárva nyitva van. Odabenn egy bombanő alszik. Ennek a lánynak párja nincs jó, az ilyen lánytól drága kincs, jót, ha van, de jobb, ha nincs jó. Miért mondjátok nekem, nem vagyok ilyen?
megismerték szomorú történetét, befogadták. Itt élhetsz köztünk, ha akarod, ide befogadunk. Fenntartsuk a helyet, ha akarod, itt együtt vagyunk. Mindjárt elfáradtak. Először Hófehérke aludt el. Aztán a törpék is ágynak estek. Aludj el, kisember! Aludj el! Álmodj, hintán homokozó! Álmodj, réteg kis patakot! Aludj el, kisember! Aludj el! Közben a palotában a királynő nyugodt lelkiismerettel cicomászkodott. De a mindentudó tükre elárulta neki, hogy valahol egy lány hófehérben jár, ő a legszebb messze földön. nagyon mérges lett, és azonnal hozzálátott a bosszúforraláshoz. Beköszöntött reggel a törpék házában. Jó reggelt kívánok! Ébredni kéne már! Én hozzám nem várok holnapig. Jó, ha kibírom fél hatig. Vártam már eleget. A törpék elköszöntek Hófehérkétől, és minden nap elindultak a bányába dolgozni. 16 tonna, fekete szék, 16 tonnát rakszék, mennyi a bér, meghalni kéne, de nem lehet, a vállalat nem engedi, a lelkemet. A gyönyörű királylány először kicsit idegenül érezte magát új otthonában, de hamarosan beletanult a házvezetőnői szerepbe. A takarító nő, mindenhol itt a karító, de ő egy szuperwoman, egy szupernő. A bosszú szomjas királynő. Odaérve a házikóhoz meglátta a szorgoskodó Hófehérkét és megkérdezte. Ott kis kócos, hol van a mamát? Ott kis kócos, hol van a mamát? Hófehérke nagyon megörült a látogatónak, mert eddig nagyon egyedül érezte magát. Ó, mama, kérlek téged, járj velem egy rock and roll. Ó, mama, most hagyd a főzést, a rádióban Rocky szól. Mutasd meg, hogy jártátok, gyere velem, táncolj velem, gyere velem. Mindketten nagyon kifulladtak. Az öregasszony javasolta, hogy a vércukorszintjük emelése érdekében egyenek valamit. Rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd! A vírus az alma, rázd meg jól a fát! Az öreg anyónak álcázott gonosz mostoha megkínálta a Hófehérkét egy kis ciánkális almával. Almát
miért jó belerúg, elfogyott a türelmet már, szabad a szó, szabad a tánc. 100 éve Párizsban az volt a jó, a komprünezért jöttel lett azon. 8-szor a munka, 8-szor a pihenés, 8-szor a szórakozás. 8-szor a munka, 8-szor a pihenés, 8-szor a szórakozás. Hamarosan felfedezték újdonsült lakótársuk tetemét. Egyszerűen képtelenek voltak elhinni, hogy meghalt. Pontosan engedem, hadd menjen, szaladjon ki felé, belőlem gondoltam egyetlen, nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem, villámlik mindörök, ez tényleg szerelem. A törvényképpen felrabatalozták Hófehérkét, amikor meglátták a szomszéd király arra lovagló fiát. Amint meglátta Hófehérkét, rögtön beleszeretett. Oda vagyok magáig, a fekete hajáig, egyetlen szaváig, mosolyáig. A csók király. A gonosz királynő ezt látva nem bírta tovább, szédítéssel egybekötött szédinfarktust kapott. Most már semmilyen megállja nem volt a fölöttés, Hófehérke és a királynak boldogságának. Az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését, meg a járását, meg a csípőjének a ingását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért nem adnám, meg a nézését, meg a járását, meg a csípőjének a ingását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért nem adnám. Valami ott állom, mihez megy a falu legszebb lányom. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék el a 100-szor üzenni. Hivatalos vagyok oda én